Van egy olyan szólásmondásunk, ami úgy szól, hogy él, mint Csekonics báró. Ezt a luxuskedvelő, pazarló pénzszórásra igencsak hajlamos egyénekre szokás mondani. Ennek a közmondásosan is gazdag Csekonics familiának is volt egy tagja, gróf Csekonics Endre, aki önkéntes betegápolói munkát vállalt. De nem ő volt az egyetlen arisztokrata, aki a főúri kényelmet a Sziklakórház borzalmas viszonyaira cserélte le. Hogy kik is voltak ők, ennek járunk ma utána. Én Révész Bálint Angelika vagyok, ez pedig a Sziklakórház YouTube csatornája. Inkeit és engem azzal bíztak meg, hogy segítsünk a betegszállításban és a kötözésben, az injekciók beadásában és a gyógyszerek nyilvántartásában. Időnként késő éjszakáig dolgoztunk és a folyosón aludtunk, itt állandó volt a jövés-menés. A bombarobbanásban megsebesült emberek borzasztó állapotban voltak, sokan közülük a sokba haltak bele. Számomra a legszörnyűbb élmény az volt, amikor egy 4 éves kislány halt meg a karjaim között. Csekonics Endre Enyinki kastélyát hátrahagyva utazott fel Budapestre. Az idézetben is említett Inkei báróval együtt gróf Széchenyi Zsigmond úri utcai házában laktak. A lakótársaik révén kerültek kapcsolatba a Sziklakórházzal, mert ott Csekonics 3 vöröskeresztes nővérrel osztotta meg a szállását. Ők nap mint nap innen jártak le a munkahelyükre egészen 1944. decemberéig. Ekkor azonban már olyan hevessé váltak a harcok, hogy lehetetlen volt közlekedni az utcákon, úgyhogy úgy döntöttek, hogy az állandó szálláshelyüket áthelyezik a kórházba. Csekonics és Inkei pedig velük tartott. Nagyon nehéz munkát végeztek itt, és nagyon sok kihívással kellett szembenézniük, azért akadt példa ilyen filmbe illően boldog befejezésre is, mert hogy Csekonics Endre itt ismerte meg a szerelmét, akit aztán a háború után feleségül is vett, őt Miriam Kiefernek hívták. Az Úri utca 52-be beszállásolt hölgyek szintén mind nemesi családok tagjai voltak. Név szerint gróf Andrássy Ilona, gróf Ciráki Alisz és báró Wald Botmédi. A gróf kisasszonyokról általában nem az a kép él a fejünkben, hogy ágytálakat hordoznak meg, betegeket kötöznek, de igazából ez a szerepvállalás kevésbé szokatlan, mint ahogy az első hallásra tűnik. Az előkelő családok hölgytagjaival szemben ugyanis kifejezetten elvárás volt, hogy valamilyen jótékonysági munkát végezzenek. A békeidőkben ez adománygyűjtő estélyek rendezését jelentette, vagy éppen árvaházak és szegényházak támogatását. A háborúban azonban sokkal nagyobb kihívásokkal kellett szembenézniük. Így volt ez már az első világháború idején is, de a második világháborúban is ott találjuk őket, nem csak a hátország kórházaiban, de a frontszolgálatban is. És ha már nemes családokról beszélünk, és említettük a Széchenyi családot, nem feledkezhetünk meg Széchenyi Ilonáról sem. Ő Somogyváról érkezett fel Budapestre, viszont még itt tartózkodott, bezárult körülötte az ostromgyűrű, és már nem tudott hazautazni. Úgy gondolta, hogy ebben a helyzetben az a legjobb, hogyha felveszi a vöröskeresztes egyenruháját, és jelentkezik a Sziklakórházba önkéntes szolgálatra. Vele együtt egyébként 3 főrendi Ilona is szolgált itt. Az Ilonák közül a legmagasabb társadalmi státuszban Édelszem Gyulai Ilona állt, aki Horthy István felesége, azaz a kormányzó menye volt. Ő 1942 tavaszán végezte el az ápolónői tanfolyamot, de ebben az évben egy szörnyű tragédia is történt az életében. Augusztus 20-án ugyanis a férje repülőszerencsétlenségben az életét vesztette. Maga Ilona is kint tartózkodott ekkor a keleti fronton, ápolónői munkát végzett. Egyébként a Sziklakórházban őrizzük azt a bróst, amit az egyenruhája viselt a szolgálat idején. Amikor hazajött, akkor is folytatta ezt a munkát. Azt írta a memoárjában, hogy ő neki ez segített abban, hogy elviselje a gyászt, hogy feldolgozza azt, hogy mi történt vele, mert hogy amíg a sebesülteken segített és folyamatosan dolgozott, addig nem tudott az őt ért szerencsétlenségre gondolni. Egyébként itt lakott a palotában, itt volt akkor kialakítva a Horthy családnak a lakosztálya, és innen járt le dolgozni a kórházba, egészen addig, amíg Horthyékkal együtt német fogságba nem esett. A Sziklakórház 3. főrendi Ilonája szintén egy nagyon magas rangú és nagy befolyással rendelkező családból, az Andrássy familiából származott. Rokonai, felmenői között magasrangú politikusokat, sőt, még egy miniszterelnököt is találunk. Andrássy Ilona főnövérként dolgozott a Sziklakórházban, de emellett részt vett a Nemzetközi Vöröskereszt mentő akcióiban is. Az utolsó pillanatig kitartott, a legveszélyesebb hónapokban is itt dolgozott, sőt, még a szovjet megszállás elől sem menekült el. 1956-ban szintén ápolónői munkát végzett, igaz, akkor nem a Sziklakórházban, hanem a Vas utcai kórházban dolgozott. Az ő áldozatos munkájáért igazából köszönetet nem kapott, sőt, még meg is hurcolták őt, internálták, később pedig börtönbe is zárták.
A családja már korábban, 1944-ben az ostrom alatt elmenekült, az ő stratégiájukat több nemesi család is követte. Akinek volt rá lehetősége, úgy gondolta, hogy jobb, hogyha külföldön próbál új életet kezdeni, és igazából ez a mi történeteink szereplőjére is igaz. András Ilonát leszámítva mindenki, akiről szó volt eddig, úgy döntött, hogy az emigrációban kezd új életet. Köszönöm szépen a figyelmeteket, kövessetek minket további videókért is, de igazán személyes időutazásért pedig a Sziklakorházba várunk benneteket szeretettel.